Hírekkel folytatjuk itt az M1-en. Tartsanak velünk! A következő műsor megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Figyelj! Nem toljuk ezt túl? Dehogy nem. Azon a kátyún túl. Nem tudom, Matyi. Szabad egyáltalán ilyet? Sanyikám! Most már ezt is szabad. Ezen a nyáron minden telekomosnak extra díj nélkül megnyitottuk az 5G-t és az otthoni netünk csúcsát, hogy szabadon kísérletezhessetek. Adjátok feljebb, velünk a jobb az alap. Ez is egy országtuning. Telekom. Novostil Gél garantálja a gyors és hűsítő enyhülést csípés okozta viszketés esetén. Novostil, stopp a viszketésnek, keresse a gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Stop a késztő alagút szindrómának! A Carpal Forte csökkenti a fájdalmat, javítja az ujjak érzékenységét és csökkenti a duzzanatot. Carpal Forte, keresse a gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Horkolásgátló szpré, a pihentető és zavartalan alvásért. Psst, Forte, keresse a gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Reumablock Forte, ízületek fájdalmára, gyulladására és merevségére. Stop az ízületi fájdalomnak. Reumablock Forte, keresse a gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Persze, a legrosszabbkor kezd puffadni, fájni és görcsölni a hasam, mint egy felfúvódott szúrós gömbhal. Az ilyen helyzetekre mindig van nálam Meteospazmil. A Meteospazmil a gázképződésre, puffadásra és az ezekkel gyakran együtt járó fájdalmas görcsre kifejlesztett gyógyszer 2 hatóanyaggal, egy lágy kapszulában. Meteospazmil. Ne görcsöljön a puffadáson! A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát gyógyszerészét.
A következő műsor megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. A következő műsor megtekintése 16 éven aluliak számára nem ajánlott. El akarod rejteni a bőrgombát? A Canesten Plus napi egyszeri használat mellett a fertőzött bőr mélyére hatolva gyorsan és gyökerestől szünteti meg a kellemetlen tüneteket, valamint csökkenti a gyulladást. Canesten Plus. Szabadulj meg a bőrgombától! A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Hellmann's, a világ első számú majonéz márkája. Ellenállhatatlanul krémes. Igazán finom. Hellmann's majonéz. Minőségi összetevőkből készült. Hellmann's majonéz. Ellenállhatatlanul krémes és finom. Hozd ki a legjobbat grillezéskor is a Hellmann's szószokkal. Neked még nincs? Cherry Tiggo 7 öntöltő hibrid modellek már 9.490.000 forinttól. A mega árparádé neked szól! Nézd csak! Mosógép, vasaló, mobil és sok minden más! Válasz például szuperáron a JBL Partybox Bluetooth hangszórót a remek bulikhoz, vagy a foci rajongóknak szóló Lionel Messi Lego készletet! Spórolj a mega árparádéval! Alza.hu. Ég, viszket, szúr, stop az aranyérnek. Hemos Stop Gale Max. Gyógynövényekkel és hidrogél formulával aranyér esetén. Keresse a gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. No figyelj, az előző készlet? Elvitték. Most te jössz. Nissan Qashqai már 8.900.000 forinttól. Ne nézd, vidd! 8.900.000. ...2022-ben az elődöntőben találkoztak. A marokkóiak lerogynak a földre, Franciaországnak esélye van megvédeni a világbajnoki címét. Hakimiék előtt most itt az esély a visszavágásra. Franciaország, Marokkó, FIFA világbajnoki negyeddöntő. Csütörtökön este 9:10-kor, élőben az M4 Sporton. A matematika egzakt tudomány. De az életben néha 2x2, néha 5. Vasárnap este a Dunán. A következő műsor megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Meglepően megfizethető kínálat? Igazán megéri! Csütörtöktől a 200 g-os trapista sajt 569, a 120 ml-es epres tölcséres jégkrém 169, az 1,5 literes gyömbérízű üdítőital Lidl Plusszal 259 forint. A Lidl az év friss pékárú kereskedője. Lidl. Igazán megéri. A mega árparádé neked szól! Nézd csak! Mosógép, vasaló, mobil és sok minden más! Válasz például szuperáron a JBL Partybox Bluetooth hangszórót a remek bulikhoz, vagy a Whirlpool felültöltős mosógépet rendkívül csendes motorral. Spórolj a mega árparádéval! Alza.hu. No figyelj, az előző készlet? Elvitték. Most te jössz. Nissan Qashqai már 8.900.000 forinttól. Ne nézd, vidd! 8.900.000. Gyakran érzékenynek, fáradtnak, irritáltnak érzi a szemét.
Occutane Sensitive Plus. Nedvesítő szemcsepp egyedülálló áfonyakivonattal, mely gyors enyhülést hoz érzékeny személynek. Occutane Sensitive Plus. Keresse a gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Neked még nincs? Cherry Tiggo 7 öntöltő hibrid modellek már 9.490.000 forinttól. A családom elég fura. Apa szerintem új profilképhez pózol. Anya órákig bestopizza a fürdőt. Az öcsém meg akvaparknak használja. Én azt szeretem, hogy ilyenkor végre nyugiban azt csinálhatom, amiben jó vagyok. Vigyél egy csepp napsütést minden zuhanyzásba. Próbáld ki a baba új pink limonádé és trópusi limonádétus fürdőit. Hellmann's, a világ első számú majonéz márkája. Ellenállhatatlanul krémes. Igazán finom. Hellmann's majonéz. Minőségi összetevőkből készült. Hellmann's majonéz. Ellenállhatatlanul krémes és finom. Hozd ki a legjobbat grillezéskor is a Hellmann's szószokkal. Prisnitz Medical véna és viszérkrém. Díszerek duzzanat és fájdalom ellen. Gyors segítség és hűsítő hatás mentollal. Prisnitz Medical véna és viszérkrém. Keresse a gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Nutriher, a hajtápláló vitaminja. Fokozza a hajnövekedést és csökkentheti a hajhullás kialakulását. Nutriher, az egészséges dúshaj titka. Keresse a gyógyszertárakban. A következő műsor megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott.